úgy, hogy le sem esett a labda. Nagyon szép gól. Lanza Fame parádésan készítette elő, és a lövés sem rossz, sőt. Igen. Alcibiade kap labdát, egyből vissza a kapu elé, egyenlítenek azonnal! És ezzel élete legeredményesebb szezonját produkálja a középpályás. Egyből visszatette Alcibiade, és bezúdítja a rövid sarokban a Honvéd egyenlítést. Marad a felező vonal környékén, de gólt kap a paksi csapat ebből. Hidi Patrik. Tessék nézni, honnan indul. A 16-os vonaláról érkezik az üres területre. Ott nem volt paksi. Hollander őt keresi éppen, de nem őt találja, hanem Hidit. 3-1. Götze pedig itt van a másik oldalon, és jó labdát kapott. Mennyi energiája van ennek a horvátnak, Lovrić meg is érdemelne egy gólt, de ezúttal sem lövi be. Na majd talán Hidi, ő igen! Majdú kiszolgálja a fáradhatatlan Lovricot, akinek az előbb a pengés megoldása nem jött be, most a csel után megint védőbe lőtte, Turcsik blokkolt, de a kipattanó teljesen tisztán találja Hidit, aki bezúdítja a jobb alsóba. Bal külsővel a negyedik Honvéd gólt. Szép mozdulat Rokliból. Hidi óriási labdát ad. A csere középpályás, így aztán gólpassz jegyez. És itt Vlaszák gyakorlatilag. Jön is a beívelés, a csúsztatott fejes, a kapufáról jön ki, és az ismétlés a hát. Jó a csúsztatás, Bonát Zoli tolta meg. Szép fejes gól! Van érkező ember, Szűcs Lajos, van még egy érkező! Hidi. Kantarángat egy kicsit, aztán elengedte, úgyhogy mehet tovább. Most a Diálló volt az, bocsánat, aki megint elpasszolja a labdát. Hidi. És nagyon könnyedén játssza át Balázs Benyamint. Megy két ember közé a labda. Kapacina. Botka. Szóval hozzá ki. Nagy. Lupoli. Bonát Zoli ügyesen mellel. Passzolgatnak a saját térfelükön, ami szempontból mégis biztonságos. Pláne úgy, hogy a kaposváriak méterekről nézték. Rignyatovic. Hidi. Mezőnyben szépen játszanak a honvédosok, de átütő erő. Zsobjat vissza. Bonát Zoli vaktában tette. De úgy nézem, hogy vissza fognak jönni, sőt most már King is ficereg, meg futkározik. Hidi. Baráthoz a keresztlabda. Zsob. Hidi. Botka. Nagy József fejelte vissza, aprócska lökés. Hidi forgolódik, Vitrédi zavar, Hidi ügyesen tartja meg. Most így gyorsan elvégzés, nem tudja átdobni a szerb játékos fölött. Hidi. Lupoli. Négy mérkőzésen lőtt egyet. Tehát lenne mit javítani mind a két csapatnak. Rossz volt az átadás, a Huszic harcol, aztán Hidi visszaszerzi. Lovrić. Hidi megint, nincs szabad rúgás. Bobál, esnek kellnek a játékosok. Vitrédi. Két ember mellett vinné már el. Megáll Vitrédi, hogy a labdával. Lepörgött a lábáról.
próbálna kontrázni a Győr, de Margának lassítania kellett volna. Kostić, Husic. Idi érkezett nagy rösssel, bedobás. Nagy Zoltán. Létszám fölényben eddig a védő. Na most ott van a terület, fel tud gyorsítani, ha akar. Többen is sprintben jönnek a pályán, de Hidi nagyon jól érezte, hogy hova kell helyezkedni. Marci. Nagyon át tudja gyorsítani a Honvéd védelmére, inkább szabadul gyorsan a labdától, és aztán egy jó ütemű közbelépés, és Hidi külsővel már lövi Danilónak a labdát. Ezt használta ki, de nagyon agilis Parajba is. Az egy komoly párharc. Mitrovic. Elakad a labdája, és indulhat belőle a Honvéd. Diaby. Sikerüljön legyőzni a Honvéddel az MTK-t. A becsúszást követően Hidi szedi össze a labdát. Zsobbal a kényszerítő, Hidit nem nagyon lehet elnyomni. Annak is... Hidi. Eddig pontos passzokkal halad előre a Honvéd akciója. És még a... Pekár visszaszerzi, de nem hagyja annyiban Hidi Patrik sem a dolgot. Ivancsics, ez most szép jelenet volt, mind a két játékos nagyot küzdött. Hidi csúszik be, és kapja vissza. Johnson. Ő kapja a labdát, Vécseinek rövid. Diaby passza, és most lefordulhat a Kecskemét. Pekár. Szép szerelés Hidi Patriktól. Simanovic combhajlító izomszakadást szenvedett a pálya. Menti hírek erről szólnak. Mint a jobb hátvéd kapta Liptáktól. Sikerült lefülelni ezt a paszt. Délceg elindul, nem is reménytelen, nagyon gyors Délceg. Ő pedig egy kicsit könnyelmű volt most, igaz Hidi azonnal javítja Délceg Gergely hibáját. Majd Lovrics mutat be szép cselt. És figyelte Dudást is, nehogy véletlen eltalálni, és az edzői stáb tagjaiban is hihetetlen sikeréség fedezhető fel, mint ahogy az is egyre jobban látszik, hogy mi az az irányvonal, amit hosszú távon az Etonnál szeretnének követni, már az utánpótlásból kiindulva. A két csapat egyszerre hajtja végre a cserét, Pekár is vele együtt érkezik majd. Leo a labdával. Hidi. Zavarba hozták Leót, megálltak előtte ketten. Hidi. Jó ütemben tolja meg. Böde. Kleinheisler, Hidi. Na. Nagy Gergő élet végül. Azt még jól leventesen foghatta volna, és megúszta a Ferencváros, 1-0 változatlanul. Szabó. Hidi fejjel ide Nikolicsot, King. Nikolic szép csel, Hidi mellett, aztán Godoyt már nem sikerült becsapni. Ott a szerzési kísérlet, amiből aztán végül Kovács Gábor indulhat meg a kapu felé. Hidi nem volt szabálytalan, csak keményen megtámasztotta Kovácsot a passz pillanatában. Lovrics, Hidi, és Hidi megint óriási labdát ad, mint Abbas gólja előtt. Balog. Sikerült visszaérni Tajtinak, aztán Barci passza kicsit szűkre sikerült. Hidi szedi össze, és már Lovrics megint. Lábáról körül a labda. Habát tudta tovább fejelni. Nincsen szabálytalanság viszont. Tajti esett el, Hidi vár egy ütemet. Csami. Kovács. Nikolicstól kapná vissza. Ez igen. Hidi. Kényszerítő német és Tóth Bence között, ezt be lehet adni. Lapos beadás, nem jutott el Szejéhez. Tisza.
Rudolf teszi ki a jobb oldalra. Igen, bejjebb futballozik, nem a középpálya bal oldalán. Az év elején azért négy kitűnő ballábas játékossal kalkulálhatott Subka Attila. Hajdúval Nová. Szabó szerzi meg. Ákjupéra háttal van pillanatnyilag a kapunak, és nem tudta tovább tolni a labdát, mert becsúszva szerelték. Zsiparána. Ivancsic rúgja tovább. Abbas Torgelle vissza Abbasnak. Nagy Olivéra. Jó szerelés Hiditől, de a pécsiek dobhatnak. Iványi Zoltán is azt mondta, hogy nem tudják, hogy kinek kell lejönni, akkor döntsék el, és majd aztán álljon a játék. Kavát közben betarthatja még a labdát. Meg is van, ahogy sarkazta vissza. És aztán jött vissza, és mentett Hidi. Hát ez érdekes, Subka Attila ott... VB selejtező a 2-2-es 2000. szeptember 3-án. Véd a helyzeteket tekintve mindenképpen, három komoly vendég lehetőség idáig, a hazaiaknak viszont még nem volt nagy gólszerzési lehetőségük. A sarkazásra Tudás, szép cselt húzott meg. Torgellét, Danilót és a többieket megtartsák, hiszen a hírek szerint több játékosokat is figyelik Nyugat-Európából. Subka Attila eddig már kétszer. Simon Falvi. Andorka. Földön fekve Hidi. Madrugás után Hidi középen. Ignjatovic. Újra Hidi. Lovric. Nem sikerült a csúsztatása. Megtartja Hidi mellett. Hidi. Szép passz volt. Német. Ivancsicski kirúgása. Böde érkezett meg. Hidi. Torgelle, lefordul Gévairól. Torgelle gólhelyzetben. 2-2! Ez a labda lassú volt. Ivancsics. Ferenc becsúszása után visszakerült Idihez, még egy látványos csel is belefér. Nikorek elég rossz helyre húzta. Idi, szép csel, lerántás. Nem nagyon lehet vitatni. Percben és minden pillanatban pályán volt az előző bajnokságban, tehát a legtöbbet használt mezőnyi játékosa volt tavaly Kondás Elemérnek. Az is igaz, hogy Vargát így aztán nehéz volna. Gyakorlatilag egy percen belül megint egy védelmi hiba, egy oda nem figyelés miatt Licingi megszerezte. Megint kezdte a Honvéd. Hidi. Diaby. Hajdú. Jól lövi tovább a labdát Hidi. Kivár még egy ütemet. Többet a vége, Kocsárdiról pattant. Hidi Patrik. Jó a kiugratás. Diaby lent az alapon. Labdatartás. Majd jön az indítás Csaminak. Nem is akármilyen labda volt az. Vissza Danilo. Most kezdi átvenni az irányítást az a Zalaegerszeg. És mivel ott nem volt szabálytalanság, a kinyíló hazaiakra most rárohan 3-4-5 Honvéd játékos. Novák Alexis. Lovrics. Csehi mögé, Danilo. Hajdú. Zelenka. Szépen folyik a labda megint. Novák Alexis. És amellett, hogy Abbas. Ezzel nem győzött elbalettozni a labda elől, de a lényeg, hogy végül Hidi meglátta és meg is szerezte. Sőt, kitűnő labdát adott, hiszen nincsen lesen Abbas.
Dinyár így aztán nem tudja, mit csináljon a labdával, ráadásul el is passzolja. Lovrić kifejelte onnan. Torgelle. Hidi. Torgelle, ez nem volt les. Torgelle viszont kisodródik. Csernyánszki. Hidi. Ez még így jó lehet Vécseinek, Borszéki védett. A harmadik honvéd szöglet. Kalmár háta mögé, ott a helyzet, Hidi! Pilibaitis. Ignjatovic, meg kéne tartani a labdát a Győrnek, főleg most ezekben a kritikus percekben. Ehelyett Kamenárnak kell védeni. Hidi. Az egy nagy lövés! Kalatajüt! Na, egy kis labdarúgás a Sóstói stadionban. Gólhelyzetre. Viszont levágódik Pótiról. Vernes vállalta el. Aztán visszaszerzik a honvédosok. És egy újabb lövés, Németh. Hidi, ezúttal messziről próbálkozik, Balajca másodjára tudja. Sziget-Szent Miklós verte ki őket. Jövő helyzet középről, túlcsorog a labda Rózsán, de végül nincs veszély. Hidi próbálta a bal lábára rakni. Most már ott van, csak elment a lövőhelyzet. Na mégis, megpattan Dibusz! Hajdúrú alá a labdának, amely pont Dvorsák fejére potyant. Lovrić. És megint csak Lovrić. Óriási Kamber bedobás, megcsúszik a labda Lipták fején, és végül... Patriknál marad Danilo.